A nyár nálunk nem csak a pihenésről szól. Gondoskodunk róla, hogy minden napra jusson élmény és izgalom is, mutatom, hogy mivel készülünk idén nyáron a Mendámban. A nyári hétvégék központja idén is a Skyland lesz. Napközben medence, panoráma, koktélok és kikapcsolódás vár, hétvégén pedig ezek mellé még Skypool partikkal is készülünk. Egész nyáron ismert fellépők, DJ-k és különleges programok gondoskodnak a fergeteges hangulatról. A gyerekeket közben egész nap programok várják itt a Magic Landen. Animátoraink minden héten új tematikával készülnek, a kézműves foglalkozásokról pedig saját alkotásokkal térhetnek haza a legkisebbek. Így amíg ők játszanak és új barátokat szereznek, a szülőknek is jut egy kis idő a feltöltődésre. Aki megéhezik vagy megszomjazik, ránk mindig számíthat. Egy könnyed nyári snack a teraszon vagy akár a medence mellett, akár egy hosszabb beszélgetés egy ital társaságában, ez mind a nyaralás része. Reggel és este a tőlünk megszokott legendás reggeli és vacsora kínálattal várjuk vendégeinket. Ha pedig a nap végére marad egy kis energia, a Coral Funhouse-ba folytatódhat a kikapcsolódás. Egy játék a barátokkal, egy koktél a bárban, vagy egy közös esti program, itt mindenki megtalálja a saját ritmusát. Ez lesz a Mendán nyara 2026-ban, ahol nem kell választani a programok és a pihenés között. Találkozzunk itt, Zalakaroson!